Dani, mi nem így szoktunk küzdeni. Álljál oda neki rendesen. Oldalra elhúzod a bokáját. Most vettük, most vettük. Ez az, jár a kezed, jár a lábad. Gyerünk, minden jár. Az a zavarod, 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 zavarod. Gyerünk, gyerünk. Nem gond, most mész rá! Ne hattasson, Dani! Passzívan fehér. Gyerünk, Balázs! Merre húzni a lábát? Keményen felfestő. És mész ki szépen lassan, és összetöröd, összetöröd! Ne engedd! Azaz. Jó. Áldod bele a nyakába, ne érezze jól magát. Nyomod, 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 nyomod. Lábadra szépen lassan kihúzod, indulj a felé irányába, felé irányába. Gyerünk, ne Balázs! vegyen be gárba, be akar venni gárba. Úgy, úgy! Húzod, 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 gyerünk, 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 gyerünk! húzod, és többet! Fasság. Ne. Gyerünk, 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 nincs olyan szépen vagy. Szabályos. Most vettünk, Dani, bal lábbal átlépve. Tedd ki a hátára, tedd ki a hátára. Elég ott talál. Ott a lábban, nézd meg ott a bal lábban. Engedd el a testét, ne húzzad magadtól. Akkor csak nyakra, csak nyakra. Ki tudsz jönni belőle, Balázs? Gyerünk! Lábán elátjúsz. Felállsz, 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 gyorsan felpattan. Kihúzod a fejed. Fél idő van, Dani, 0-0. Most elkezd taknyolni. Tolod ne fel. Tolod le! Erősebb vagy, Dani. Jössz onnan. Jössz fel, jössz fel! És mész a hátára, szépen lassan. Egy lökés, ez az! Bontod a fogást. Fektesd le. Oké. Megvan. Ott a lábad. Ott a jobb ballába, ott a ballába. Most vettük csözbe. Nyújts ki a jobb lába. Kultesd vissza. Adj neki a satot. Átvett az ő ritmusát. Megint elkezdtél jiu-jitsuzni. Nyom vissza a nyakánál, nyom vissza a nyakánál. Nézd, milyen szépen nézelődik. Ne nézelődjön már ennyire. Másfél perc van, x-szállat előtt szállod, taposkodjon a lábad és tartsd meg 5 másodpercig. Utána felállsz, utána tofogsz össze-vissza, mert rakod. Húzd ki azt a lábadat, jel az a két. Jel az a két. Sarkaddal tapossad. Nyomja, nyomja. Gyere, húzd ki! Szép! Úgy! Hátára is megtartod! Tartsd! Kijössz! Tartsd! Egy perc van! Ezt lát! Ezt innen tartod, nem mozdulsz meg sem mozdulsz, tartsad! Szorítod a El van pár, és megint messze a levegő!
Tartod! 50 másodperc van. Csak húzod magadhoz! 2 óra vezet. Ezért edzettünk, hogy megtartsd. Gyerünk! Tartod a földön! Állj fel! Földbe! Oda sem mész hozzá. Menjen ő! Állj fel, ő egy ponttal. Menj már rá. Az nem szabadulás volt, hanem elengedted. Fél perc van, én nem csinálom. Nem mész oda hozzá, nem mész oda, fél perc van. Hajtott jobban, nem mész oda. Fogásbontás, csak a fogásbontás. Zavar a fejét, Dani. 20 másodperc van, fogásbontás, ez az. Csak lazán, oldalsóba. 15 másodperc. El van páradva. Gyerünk, be fogunk ugrani, 10 másodperc, oldalsóba. Ez az. 5 másodperc. Húzzanos reggel, Dani. Húzzanos reggel.